Gyorsabb lesz még, mint a vidéknek. Tehát meglátjuk. Tehát Ajnácska következik Ember Katalinnal, felkészül Lorca Kovács Ágival. Maximumjáról különösen nehéz az, amikor két akadály között kell visszahívni, mert nincs hely, nem szépen megoldott. Lassan, gyere, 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 gyere. Szépen megoldott, legvégét is megérdemelt a tapsokat biztos. Következik Lorca Kovács Ágnással fölkészül Pip Krisztin pár.